A korábban megírt egér driverhez képest annyi a változás, hogy bekerült egy visszaszámláló, amit le lehet lőni runstoppal, illetve hogyha ez a visszaszámláló lemegy, akkor bebútol a gép, a plusz négyünk, betölti a 8-as drive-ról a boot nevű programot, ami jelen esetben egy launcher, egy indító, ami még magát alá betölt ikonokat, és itt lehet használni az egeret alapvetően, ami a Connection Cardhoz föl lett dugva, vagy soros portos is lehet, ahhoz is van hardware. Jelen pillanatban kezel mappákat, illetve programokat tudunk elindítani. Például azt mondom, hogy egy játékot megnézek, akkor az adott mappába belép a Drive-on, és betölti az abban a mappában lévő ikonokat. Itt például, hát bármelyiket el lehet indítani, azért ezt választom a Mementót, mert ő neki van olyan része, hogy egérkurzort mozgatunk joystickkal. Itt gyakorlatilag betöltök egy programot, ami átkapcsolja a Connection Cardot egy olyan módba, hogy Joy módot használjon. Magyarul az USB-s egerünk eztán nem a normál egérkurzort fogja mozgatni, hanem joystick irányokat ad ki, és ezáltal lehetőség nyílik arra, hogy az összes többi korábbi programunkat is egérrel tudjuk használni. Tehát ezt például ugyanúgy az USB-s egérrel tudom mozgatni, elég pontosan egyébként meg lett írva ehhez is a szoftver a kártyára. A másik érdekesség, hogy ha innen kilépünk, akkor gyakorlatilag újra tud bootolni a gyökérkönyvtárból a gép, és tudunk más szoftvert használni, amit szeretnénk. Milyen érdekesség van még benne? Hát például van internetmappánk, aminél belelépve terminálprogramok vannak benne. Ő hozzá is írtam egy olyat, ami átkapcsolja a Connection Cardot modem üzemmódba, és úgy indítja el a modemet, és hát igazából így netezni is tudunk úgy, hogy mintha egy böngésző lenne, indítottam el ezt. Készült még hozzá egy config program, ahol a kártya funkcióit érhetjük el, Wi-Fi jelszó beállítás, vagy hőmérséklet lekérdezés, hát bármi, ami igazából elkészült. Későbbiekben ezt majd valószínű bővülni fog. És akkor néhány szó a hardware-ről. Van egy tápcsatlakozós elosztónk, egy connection cardunk, egy expansion elosztó, amiben benne van a ROM, a drive, joystick elosztók, ez kettes elosztó, ehhez készül egy ilyen hardware, amiben be lehet dugni két joystickot és egy egeret a connection cardból. Gyakorlatilag annyit csinál, hogy ezen a porton lehúzza mindkét joystickot, és egyszerre tudja üzemeltetni, ezért nem kell majd dugdosnunk a joystickokat, hogyha használni akarjuk. Igazából a cél az volt, hogy teljes értékű gépként tudjuk használni a plusz négyünket, ezért vannak mappakezelés, internetmappa, játékok, és minden, ami ehhez szükséges, egy grafikus felülethez, multicolor üzemmódban működik, az ikonokat gyakorlatilag lehet odébb rakni, illetve jobbklikkel följön egy Save és egy Edit menüpont. Az Edit menüpontnál át lehet írni a kiírandó nevét és egyéb adatokat. Ezek úgy vannak megcsinálva, hogy egy ikonnak a propertyjeit írható itt át. Ez az, ami ki van írva, ez a program neve, amit elindít. Ez a drive command első, második drive command, azért kellett kettő, mert van, amikor külön kell belépni
egy adott D64-be, és utána külön kell elindítani egy adott szoftvert, ezt nem lehet egybe, illetve hogy az elindított szoftver az egérrel vagy egér driver nélkül menjen. Ez lehet még beállítani.